engedjék meg, hogy pár mondattal őket is bemutassuk. Tehát a Fertőszent Miklós Rozmarin Hagyományőrző Nyugdíjas Egyesület 38 éve alapult, néphagyományok felnevelítése, népi jelenetek előadása, népdalok éneklése és a vidám közösség életre jellemzőjük. Művészeti vezetőjük dr. Kuruc Attila, aki ma sajnos nem tudott velük eljönni. Bordos András szavalatát és a népdalokat fogadják szeretettel. Ez a vidám program után engedjék meg, hogy egy kicsit visszahozzam önöket a mai világba, ebbe a nyugdíjas napokba. Erre legalkalmasabban gondoltuk Magyar Ottótól az élet alkonyán. Mikor kezed, lábad úgy fáj, majd leszakad, a hátad meggörbül az élet súlya alatt, mikor bajodról tudsz már csak beszélni, azt kérded magadtól, érdemes még élni. Az imalkos télben kicsi szobád hideg, a sok ismerős arc mind fásult és rideg. Ha a vérnyomásod naponta kell mérned, megint csak azt kérded, érdemes még élni. Amikor nem bírsz el már egy üres szakajtót, amikor napokig nem nyitnak rád ajtót, mikor a holnaptól rettegbe kell félni, újra csak azt kérded, érdemes még élni. Amikor az idő ólomlábon halad, és megkeseredik a szádban a falat, imádságodban sem tudsz semmit kérni, így sóhajtasz. Uram, érdemes még élni. Ha népes családodból egy szál magad maradsz, amikor nem vetsz, és nem is aradsz, a sorstól nem tudsz semmi jót remélni, hát csoda, ha azt kérded, érdemes még élni. Agyonhajszol szíved akadozik, s kihagy, amikor rádöbbensz arra, hogy már senki se vagy. Szégyenkezve indulsz némi segélyt kérni. Keserűen fakadsz ki, érdemes még élni. Ó, fele barátom, megértem keserved. Méltányolom, hogy sokszor panaszra áll nyelved. Túl kemény fából faragták kereszted, cipelet gonszolott, minden tagod reszked. Mégis arra kérlek, próbálj meg remélni, próbálj a sorssal bátran szembenézni, hiszen lelked még nem üres, kiégett, vedd észre bátran, körülötted a szépet. Vedd észre tavasszal, ha megjönnek a gólyák, szilkuszált a fészkük, hogyan igazgatják. Villásfarkú fecskék, hogy hordják a sarat, hogyan rakják fészküket az ereszed alatt. Ugye, hogy szíved nem csak hideg márvány? Vedd észre, mi csodás nyáron a szivárvány. Feslő rózsa bimbón, hogy csillog a harmat, örül nyár reggelén a sok madárdal. Mosolyog, megértőn, szerelmesek láttán, te békédet is őrzi, katona a vártán, te érted is felkél Isten áldott napja, érted is mond imád, kis templomod papja. Tárd ki szívedet minden szépnek, jónak, nyújt segítő kezet a rászorulónak, adjál szeretetet, mit majd viszonoznak, mert hidd el, az emberek nem is olyan rosszak. Sütkérezd még kissé az őszi napsütésben, lapozgass csendesen az emlékek könyvében, s ha majd a sorssal meg tudtál békülni, ha még hátra lévőt, könnyebb lesz leírni. Esteledik a faluban az, aki nem enni. Attól félek, a legények meg akarnak venni. Ne bántsatok, jó pajtások, nem vagyok
kislány ablakába, jó estét, jó estét. Szállás kérni jöttem hozzám, ha beeresztem én. Mindenféle csavargónak szállás nem adhatom. Nincs itthon az édesanyám, csak egyedül vagyok. De azért a két szemedért téged tereztek. Viola szint a szülám a szívem befektetlen. Csitt és széli paplanommal szépen betakarlak. Két karommal átölellek, hajnalig csókollak. Csitt és széli paplanommal szépen a kis hazincs fele hajszálod a közepén.
Végig megy az Szent Miklós Fő utcán.